Uram! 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 Valami baj történt! Kizavar ilyenkor. Hát már megint te, mi történt? Mondjad. Bocsánat, a gépen azt írja ki, hogy a rendszerbe betörtek. És kimerészelte. Nézze, ezek a szolgák, akiknek tüzes íjjuk van. Aha, szóval őket kell megölnöm. Igen, de segítek én is, uram. Várjon. Ezt én elintézem. Jó, a malacok is nagyon sokat termeltek, ők is nagyon félnek. Akkor meg kell ölnöm őket. Megölöm a malacokat. Segítsen! Mi történt, jól van, uram? Öl! Uram! Uram! Mi történt? Van! Segítség! Nekem a gépfegyóm az nagyon erős. Vigyázzon! A nagy endőrben! Segítség! Itt van Jöjjön! a fővezér, uram! Úristen, meg kell ölnünk. Oké, Hol van? el is teleportált. Addig öljen meg! Én addig eszek, mert nagyon megsebesültem. Uram, segítek magának. A creeperök is támadnak. Itt a fejem, tessék! Ezt kiérdemelte. Csak önnek tudom átnyújtani. És magára Hát, hagyom szépen az köszönöm. örökségem, mert hogyha meg fog halni, akkor az öné lesz ez az egész. Ne nézzem meg a kis disznókat. Ez az! Mennyi hús! Ó! Malackák! Köszönöm. Uram, nekem olyan fegyverem van, hogy akár meg is bírok bárkit együttésre megölni. Uram, meghoztam az ebédjét. Én most tettem. De köszönöm azért. Itt van a vacsorája, uram. Valamit akartam magának már rég adni. Figyeljen! Ó, nagyon szépen köszönöm, hús marag. Berakom ide az én chestembe. Oké? Ó, Azt hiszem a puskámra még szükség lesz. Kinyitja az ajtót? persze, uram, menjen csak. Köszönöm. Bá! Uram, nézze, uram, forduljon meg! Itt van, erre jártak, uram, és valahol itt kell lenniük. Valakihez el kell mennem. Kövess. Uram! Magának is adtam ilyen erőt, úgyhogy követhet. Ó, köszönöm szépen. Ezt a dolgot akartam kideríteni, hogy Hú, itt egy zombi, ami támad nagyon, én meg addig megölöm. ez valami illegális. Hát, öcsém, mondjam miért. Kell egy szereznünk. Hol van, uram? Ó, igen. Uram, igen, ilyet tudja, milyen nehéz szerezni? De hát két már félhard. Vigyázzon, Spider! Spider! Megölöm, uram! Én akarom! Bocsánat, uram! Ha még egyszer beledobol, akkor magának vége. Nyugi, de nem csak börtönben. Na jó. Csak egyszer megmondom. Oké. Nézze! Üssön meg, uram! Uram, üssön meg! Nézzük, hogy maga mekkorát tud ütni. Uram, elrepülök! Várjon! Lezuhanok! Uram, jól van! Hú, nagyon elrepültem, akkor átütött. Jöjjön, kövessen! Hoppá! Ott a mi emberünk, akit kerestem. Hol, uram? A legrosszabb a fővezér, uram! A legrosszabb fővezér! Fővezér, uram! Segítség! Spider, ne! Skeleton! Segítség! Kérem! Köszönöm! Vele kell beszélni! Au! Uram, farkas! Hagyd! Au, Spider! Azt hiszem meg kell keresnem a másik embert, aki még ismeri ezt a titkot. Jöjjön! Megyek. És ne öljön meg addig senkit, amíg én nem szólok. De ne öljön meg!
támadt, uram? Akkor meneküljön. Hát ez nem igaz. Akkor megyünk az utolsó emberhez. Szóval... Köszönöm a pénzt. Most már mindent erre. Uram, meglőtte az embert! Ott itt vannak a többiek is! Hoppá, kaptam egy nyilat. Figyelj el, hogyha meghalok, akkor temessen el. Ó. Az ember követ, uram! Itt a fővezér, másik fővezér. Fusson, meneküljön, gyorsan, kövessen! Uram, én megölöm! Hol van, uram? Uram! Menjünk vissza! Uram, menjünk vissza a házunkhoz, uram, itt nagyon veszélyes. Meg kell beszélnem magával valamit. Igen, uram? Sajnos. Azt hiszem mindjárt meghal. Uram, ne halljon! Uram, ne halljon meg! Uram! Uram, ne halljon meg! Uram! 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 Azt hiszem, van egy más tevékenységem. Uram, sajnálom, ha már így is halott. Meg kell, hogy öljem. Viszlát. Nagyon szerettem magát. Kedves főnök volt. És hogy el kell mennem a további úthoz. A főnököm nélkül. Üres lett az életem. Szóval, uram, tisztelet, méltóságot fog kapni tőlünk. Megkeresem. Mondom, megkeresem.Ték voltatok? Meg fogom keresni a táblát, amelyiken rajta van a főnök úr. Csak uram. Nem találom a táblát. Összebarkácsolok egy táblát, és eltemetem a főnök urat. Addig, bocsánat, hogy ilyet kapnak,